Sziasztok, ez a szellőző 7. rész. És itt van Manu, kelj fel! Miért találtam egy gyarmat? Most komolyan, megetted? Igen. De mit csinálsz? Gyere, rád szorok. Mindegy, úgyis kell a kalória. Körbejöldök? Fúj, nem. Szaptos. Fúj, nem. Na, felültünk egy vasútra, és most nagyban zakatol. Nagyban zakatol a vonat. Manu, kisiklik! Kurva vonat. Még mennyi vakunk van? Ránállsz a lábamra. Hát energiából már csak 3, mindjárt hozok, mi történt. Felhúz. Manu. Na, szóval akkor feldőlt ez a kurva vonat, és nem tudunk kijutni, mert valaki így rámzett az ajtót. Picsába. Ez szomorú. Ki kell ütögetni a bajat. Manu, lök ki az ajtót! Fuss! Fuss a vonat másik részébe! Oh, Egy hülye. jó, nincsenek már ott hátul. Na. Belementünk újra abba az épületbe. Manu, hol vagy? Jaj. Manu, hol vagy? Valamit van a kezemben, azt meg de jól érzem magam. Drogoska. Drog. Finom ázsiai drog.